ezt a táblát megnézzük. Így, természetesen, mert hogyan máshogy. És a küldetések. Családi ügyek. Ez ugye bárói. Aztán Ciri szobája. Ezt akkor megcsináljuk, ha már itt vagyunk. Veleni játékosok. Gövend, lóverseny, hollószírt. Jó, amin nincsen szám, azokat nem tudom, azok kellenek. Na mindegy. Witcher megbízások, ezek ugyan azután számít. Aha. Jó, azt majd megyek. Kincsvadászat. Nem megyek még. Mennyi sikertelenem van? Csak 3. Keserű aratás, az mikor volt? Na jó. Nekem 11. januárban a gázszámla, most sem megy a fűtés, tök jó idő van. Mondom, nálunk megy a kis kazán, aztán jó van az úgy, teljesen jó. És most ebben a hónapban, majd megnézzük, mert most ebben a hónapban összesen 4 napot volt, hogy ment a gáz. Csak 4 napot. Mert hétvégén elmentünk egy kicsit wellnesselni, kaptuk karácsonyra, és akkor elmentünk wellnesselni, és akkor 3 napot voltunk ott, egyet meg mentem, ugye csütörtökön segítettem a srácoknak, nem voltam itthon, és akkor az 4 nap, úgyhogy 4 napot ment a gáz most, a többit mind, úgyhogy kíváncsian várjuk, hogy ez a 4 nap mennyi lesz. De igazából most nem néztem meg, hogy mennyi köbméter ment el, de tök jó. Ciri szobája. Megyek a konyhába, bárcsak beszél Gertrával. Gretkával. Nem Gert. Gretkával. Jézusom, milyen nevek. Hát végül is Átreus, vagy Átreus. Ez lényeg, nem mindegy, majdnem ugyanaz. Itt van bent, igen. Ez a kony... Szia! Szia! Figyelj! Gretka. Azt mondd már meg, hogy én nem voltam itt, jó? Huha. Mert bepörögtem. Nem kellett volna így a báróval. Ezeket mind. Én elviszem, de nem én voltam, jó? A backups, nem érdekel, hogy Ciri barátnője voltál, vagy barátkája. Beszélek vele, vagyis beszélnék vele, de mit beszéljek vele? Nem tudok beszélni vele. Most hogy beszéljek vele? Haló? Akkor elolvassuk először könyvet, jó? Nagyon gyorsan elolvastuk. Azt a mindenit, de milyen gyorsan elolvastuk. A dedication to the Baron and his wife. Seems they had friends in high places in Vizima. De itt vagyok. De nem tudok vele beszélni. Veled kéne beszéljek, haló? Most mi van? Na várjál. Nagyon csúnyák ezek a fúriák. Na. Igen, és akkor várjál, és akkor... Blablabla. Először elolvasom. Ugye nem olvastam el. Oké? Dedication to the Baron. Okay. És másodlagos. Wife. Seems they had friends in high places in Vizima. Ez az. És akkor most megnézzük, hogy most tudok-e beszélni Gretkával, vagy sem. Aj, hát várjál, megakadok a fákjába. De most nem köpnek utána. Szia! Lehet, hogy nem... Na, most tudok vele, jó van, beragadtunk. I am. And you're Geralt. How do you know? Because you've white hair and a medallion shaped like a wolf. Ciri told me about you. Oh.
Look familiar? My top. Where'd you find it? Ciri's room. We'd play in her room sometimes. I was sad one day, and Ciri carved it for me. Such a shame she had to leave. Hova ment? Hova ment? Hova ment? You and Ciri talked to me. We did? Did she say where she was going, or what she came here to look for? She said she was looking for you, and a sorceress. But you're here, so I guess she didn't find you. I wonder if she helped that friend of hers. Milyen barátjám? Ciri wanted to help a friend. Any idea who it was? What do you mean, who? Our friend. She said he was in trouble and that she had to save him. Hogy mi? Neked Do you milyen know where barát? Ciri is? No. One day I bought her breakfast and she was already gone. The Baron told me she'd left. El se köszönt Didn't semmi. ask where she'd gone? I did. But he said I was too little and I wouldn't understand. But Ciri left me a gift. A gift? Yes, this. A green stone. Beautiful as gifts go. Hide it well, don't show it to anyone. It's worth a lot. Hát akkor ég veled. Thanks, Gretka. Have fun. But I'm not playing. I'm helping. This'll. Jó, akkor ez kész. Van még valami, ami olyan, amit itt megtudok? Hát ez a Gwent meg minden, de ez majd később is szerintem. Ez hogy elemben van ezt, hogy na mindegy. Na. Most nem fosztom ki. Oké. Pacókámat nem tudom itt. És akkor itt van a kereskedő. Na hát, hol van a kereskedő? Ez mind részegember. Fancy a gander at all. We've gathered ourselves quite the collection. Hopp, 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 harmadik térkép. Nem tudom, felkiáltójeles. Kell. Biztos, hogy kell. Fogalmam sincsen. 4-es egység ereje van. Csali? Nem. Igen? Aj, ezekkel vagy... Hát nem. Hoppá, mi? Nem, már vettem egy izét. Jó, de itt nála van, ezt jó tudni. Jó, megyünk tovább. Érdekel. Semmi más. Szia. Ja, el kéne olvasni azt a levelet, amit most szereztem. Itt szereztem. Ezt szereztem. Hoppá, harmadik térképe. És egyébként volt nekem több, vagy nem? Nem tudom én már. Vagy ez nekem itt van a... Hol van? Látjátok valahol a keszegemet? Drága keszek, hova tűnt? Vagy itt? Ott van, itt jön. Hol vagy? Hol vagy? Ki tud jönni? Átjött a izén. Láttad ezt a lovat? Láttad? He, mi? Leesett az állat. Ez az? Nem láttál te még ilyen lovat, ugye? Én sem, de az anyém. Valamelyik utánam köp, most tényleg lekaszabolom. Semmi, nincsen ilyen. Elfelejtettem, hogy itt van egy úttábla, úgyhogy csak ide kéne jönni. Hogy tűnjök? Nem. Ó, hát akkor ide. Ide átutazok septében. Voltunk Petrával. Múlt hét szombaton voltunk Petrával a korai boltba. Ezt vettük ezeket a izéket, ezeket az Aloe Vera King, de az OKF-eset. Nem tudom, hogy mi a dönére.
és egy csomó dolgot láttunk, és találtunk. Nyílt egy ilyen izé. És úgy gondoltuk, hogy kéne csinálni egy új ilyen kóstolós videót. Ezen gondolkoztunk. A ház mellett itt már én egyszer elmentem. Engedj ide, majd beszélj bele. Ezekhez nincs hasonló, igen. Átmegy tűzővizentig. We've got dibs on a chat with him. A long one. Tűnés? Think you need to leave now. Do we? Bere. Valóban. You Cim, do. cim, cim. Well, let's go then. Gyerünk, hes. Mindenki izé. Eltakázott, jó? Remélem. Gotta wonder about a man who could get Edric's friends all worked up. Hey, anybody home? Open up, it's safe now. Devils. Who do they bring? What seek ye? I need your help. Oh, a man, nay, a wolf, grey, though not old. 'Tis he A that csirke rá awaits. lábas, tényleg. Menj már! Vajon az a piszkálja a fogát? A kis... You were expecting me. Aye, as the bones declared I should. They shall come whose stench is rape and death, but the wolf shall disperse them, the white wolf. And thus he comes. Omens never lie. Recognize this? Made of spruce wood, strong smell of juniper, designed to protect someone. Freshly cut spruce sprinkled with goat's blood, then tempered with an incense of earth, smoke and juniper. For Anna, to protect her. Hát valószínűleg ő You make csinált egy the ilyen. amulet. Tehát, hogy Aye, vannak olyan kérdések... sure 'twas the Pella. After the way of his forefathers, over still water in the light of a full moon. Proper as amulets go. It protected well. Should never have taken it off. So, designed to protect her. From what? Oh, the dear. Besieged she was, evil all around, wanting to possess her. Old magic, born of oblivion, from dark sources emerged. Old magic? Can you be more specific? 'Tis not for mouth speech, nor for the touch. A small protective charm, not a thing more a Pella could do. Nagyon segítem. Anna and her daughter are missing. Know where they are? Nay. Pella don't know. But the spirits could know. The Pella will augur, the spirits ask. Spirits. Great. Fine with me. Long as I know where to look, where to find them. Lost, must be found. Princess! None better than Princess for finding things. Princess? Which princess? Én már nem tudom követni ezt az öreget. Princess, my goat! She's fled. Jaj, a kecske. Those men must have scared her off. Can we get back to the auguring? Without the goat, impossible. No goat, won't work. De megtalálom neked a kecskét. Will you help me if I bring the goat back? Princess, Kis állatodat. Princess, where have you got to, girl? Jó, van valami stikie. Fine. I'll get your goat. The bell, the little bell's ringing. She loves it. Ring, ring, and she will follow. But for a while. But beware of wild strawberries. Raspberries, too. Yeah, treacherous as beasts go. I always keep an eye out for them. Ó, hallod. Jó, és akkor... Jézusom! Csiling. Kis csiling. Na, most ez itt. This way, I think.
Itt erre megy, csönget, gyűzzek. Another clue. Csönget, gyűzzek. Hol van? Ott. Várj egy picit. Ja, mert hogy ilyen kacsásan mennek ezek az állatok. De persze. Hát meg ilyet. Itt van. Good. Jön már, látja? Good. Jézusom. Csilingeltem. Itt farkasok vannak. Ezt szeretem, egy csapásra, érted minden. Hol van? Hopp. This way, I think. Hallom. Hol van? Jaj. Itt a kecske. Another clue. De hát itt megkegett. Itt volt. Ott van. Ott. There you are. Na. Szaros hercegnő. Here, goat. Here, princess. Hoofed and horned. Should have known it would be stubborn. Gyere. All right. Cuki vagy. Time to try the bell. Come on. Cuki vagy, Let's go gyere. see the beller. Gyere. Cukker. Ne. Halló? Where the hell did you go? Hova megy? Hülye kecske. Ne. Bear! Run, you stupid piece Hát ez hülye. Na hát. Hol vagy? Do I really have to keep Hello? ringing this bell for you to follow? Gyere, picike, basszus. Gyere. Miért mentél oda-vissza? Idióta kecske. Pedig olyan cukik, marha cukik, főleg amikor kicsik. Gyere! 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 Princess, flee not from the pillar, for there are Na, wolves itt a about. kecskét. Tessék, itt a kecskét. Goat of mine, dearest, sweetest goat. Azért a mellék küldetésekkel is oda tették magukat a fejlesztők. Igen. Egyébként van, amelyik nagyon komoly vonalat visz végig. Valami egyszerűbb, valamik, de tök jó. Happy for you, but I'm kinda in a hurry. Anna and Tamara, they might be in danger. The white wolf helped the pillar, and so the pillar shall help him. Blood. We need blood. A living being. Most, hogyha megölöd a kecskét, én beszarok. Fine. Be right back. Most... Nem, jól van.
Igen. Ja, hogy kell? Patkány. Ja, mert hogy a tejből nyomja itt a izét. A magiket. Tényleg el kellett dobni, hogy összetörjön? Látszik, hogy olcsó nálatok az edény. Vagy a tányér. They are not here. There is God. Blood. I see blood. Whose? No Anna. No Tamara. Just a child. És a hol, az lemaradt. A child that lives not, yet did not die. Mentioned a child. Whose? Why, Anna's. Anna was pregnant? She was. And she miscarried. Baron didn't mention it. Afraid, perhaps. Or ashamed, or forgetful. Or perhaps he had no wish to remember. The Baron have anything to do with his wife's miscarriage? Foul-tempered he is, and he's a fondness for hooch. No doubt makes his temper even fouler. Did he abuse his family? Anna came to you. You must have noticed something. The Pella's old, near blind, but Princess came and licked her hand. So what? She's a wise beast. Only comes to those who suffer. Aha. What happened to the child? In a grave thrown, without rite or ceremony, it awoke. Now it wanders, it seeks vengeance. A botchling. White wolf, wise wolf, catch the botchling. The botchling will help, lead the wolf to the loved ones. Botchlings suck the blood of pregnant women and eat their fetuses. They don't help. 'Tis a being cursed, and witches lift curses. If the white wolf can't lift it, he should bring me its blood. Blood will always find kindred blood. Na, hogyan Heard of törhetem? one witcher who lifted a botchling's curse. Never tried it myself, though. I know you need to bury it under the threshold. And give it a name. Perform the Aim Roin. The ritual of naming. That's an elven custom. Human, elven, dwarven, ancient. Spirits have no race. They honor not its meaning. Win a spirit's favor, and the spirit shall aid you. Ask, and it will answer. Seek, and it will show you the Ó, way. de sok mindent kell most csinálni, ért. Why do you want its blood? Blood, blood, blood. It binds men for all ages, the living and the dead. Sure, but what do you want to do with it? At times, a century is too short for two brothers to reconcile. One dies before things are set right. The other then brings his blood to the Pella. And what does the Peller do? He awaits Forefather's Eve. He mixes the blood with milk, herbs, and hen's feet. He drinks to reconcile the dead with the living. There shall be no Forefather's Eve this year, but we'll find a way, all the same. Jó. Whatever I do, I gotta Hopp, find az the ősötyákra nem botchling kérdeztem first. rá. Seek it at midnight, near the grave that lies empty. If what you say is true, the Baron ought to know where that grave is. Na hát. Ne! Jó, nem baj. Olvasd el a bestiáriumot. Olvasom. Tudj meg többet a... Hol vagyunk? Megátkozottak, torszfiók. Ja, tényleg ez a kis baba. Ja, és akkor kell nekem hozzá elátkozott olaj, meg elátkozott olaj. Várjál. Elátkozott olajat tudok én csinálni? Valamit tudok csinálni, nem? Olajok. Elátkozott olaj. Hát persze, hogy tudok csinálni. Brit olaj. Nagyon jó.
Nagy vámpírolaj, tökéletes! Figyeljetek! Ez mi? Homokhúr. Hoppá. Azt nem tudom egyébként, hogy ugye itt van olyan, hogy rögzítés, hogy a receptábra ezentúl látható lesz a vásárlás panelen. Ugye, hogy rögzítettem, ja, nem tudom mindegyiket. De hogy mégse látom. Figyelj ide, Sámánom. Mutasd a portékádat. Figyelj már, menj már, mit van. Mit? Csak kis. Aha, itt vannak. Nagy, 600-700. Mennyi kellett? 2? Nem, még 1 kell. Jó, mondjuk, jó, hogy így lehet. Megcsinálom az összes olajat most. Az összes olajat. Na és ugye rögzítettem. Ugye rögzítve van. Ne. Could use a few potion ingredients. Ugye rögzítve van. Na és akkor most szakasz átul, leírások eredeti, leírások mérete, tárgyak rendezése, kinyit. Tehát, hogy hol van az, hogy nekem kell. Ebből nem tudom, mennyi kell. Pont annyi. Szóval nem nagyon tudom, hogy a rögzítést azt hol látom. Na, mi ez a virág? Ez mi ez? Fősabból 1 kell. Nincs is neki olyan. Ó, basztikulikám. Ez nem is az mi. Igen. Jó, akkor az nincsen neki. Húha. Hát. Egy kell ezekből. Van ilyenje? Szírom van. 1 kell. Ho. 1 kell csak. Ne idegelj. Aha. Szemecskéje nincsen. Nekünk sincs, pedig volt. Aha. Jó. Tudok valamit csinálni egyébként? Még ezt tudom. 2 kell még abból, amit néztem. Hát na. És akkor össze kell szedjek, hogyha legközelebb megyek füves emberekhez, akkor ezeket megcsináljuk. Na, alkímiázzuk meg ezeket a dolgokat. Na, menj a francba! Nincsen fagyud? És nem szedtem össze a farkasokat, akik ott voltak a izéba. Menj már! 2 kell. Nem szedtem össze. Jó, és akkor úgy. Szupi. Alkimia anyagok, kék mutagén. És majd tudok. Ez milyen alkimiai főzetekhez használod? Főzetekhez használod? Ja, ezekhez. Hoppá, egy csomó mindenem nincsen. Fekete vérmérvicser, mérgező a vámpirok és a vagak számára, ha isznak belőle. Kell. A macska is kéne. Mi kell ehhez? Csak 4 ilyen kis gyümölcske? Van ilyen kis gyümölcsöt? Erdőben laksz, legyen már ilyen kis gyümikét. Itt van. Na. Akkor már ezt is megcsináljuk. De furi, nem írja ki. Pedig már itt van a macska.
És mutagén, igen. Itt, ja, hogy az, zibanya, a párlat. Megszerűsített erőnél okozott sebezést. Ezeket is meg kéne. Na, ezeket majd megcsinálom. De most megcsináltam ezeket a kis izékat. Jó, beszélek a báróval. Felszerelésemben. Jaj, mennyi vitelem lett hirtelen. Bombákról csak ez a szárium van, de egyébként van. Kéne nekem nem? Ez a macska kéne a villámfőzet helyett, és a villámfőzet pedig ezt beteszem ide alulra. Na, mit szóltok hozzá? Találjuk. Hopp. Azt mondja, hogy elátkozott izé kell nekem, nem? Mutasd? Torszfiók? Igen. Elátkozott olaj. Na. Igen. Azt már nyomom is rá a kartomra. Úgy. És ne ugráljál össze-vissza. Thought I'd catch a few hares, get a bit of meat. And there'd be furs to trade too. Toiled half the day, setting up traps. Until evening, the Baron's let it ruin everything. Nincs semmi. Hát jó, ez mi? Nem tudom. Mi van? Gyere az utamba, úgy kell azt egyébként, igen, igazad van. Úgy kell azt, hogy az utamba jössz, mert miért ne? Lightning strike. Na, ez az, figyelj. De nem tudok úgyse gyorsan. De legyen úgy, hogy jaj, neki tolat a kis izének. Slow now. Ne fuss felé, mert fellök. Menj odébb! Hes. Ég a ház! Vigyázzál! Vigyázz! Vajon átmegy, vagy? Vigyázzál! Ég itt minden! Majd csak itt tudok menni. Mit beszélgettek ilyen nagy? Kell hallod? Jó. Lóval megyek be. Na hát. Oswin. Where's Oswin? Anyone seen him? Believe I saw him heading to the stable. What? Fire. You blind? Nobody willing to put it out? Ain't that simple. Most are afraid. Baron flies into a rage. He takes no prisoners. My brother's in the stable. We've got to save him. He'll burn alive. Him and the horses. Megpróbálom, de segítek. A báró az várhatna, ugye? Nem tudok bejutni. Damn it, won't budge. Probably bolted on the inside. Need another way in. Damn it, won't budge. Probably bolted on the inside. Itt van, látom. Need another way in. Damn it, got some smoke. Gotta hurry. Na, azt most nagyon meg az apatot azért. Hoppá, itt vagyok. Ki! Ide! Ess ki, hey! Ez az, gyerünk! Híhá!
Menjetek! Futás! Futás ki! Ez az futás, pacik. Még szép, hogy segítünk állatokon. Az idióta. You've earned yourself a barrel of Lyrian! I know your wife miscarried. Was that before or after you beat her to a pulp? What the fuck are you suggesting? Don't play me for a fool. You'd been beating them for years. Finally, they'd had enough and fled. Sound about right? They ran from you, didn't they? Lying prick! Na, ennyi vagy. We need to talk. Na hát. Komolyan ez a báró, ez emlékszem nagyjából, hogy nem volt szimpatikus, Sit nem down. tudtam miért, hát most tudom. You beat them. I never laid a finger on Tamara. Not once. And on Anna. That's another story. Miért? She always knew how to spark my ire. Your wife. How'd she make you angry? Too much salt in the soup? Socks never darned? 20 years we've known each other. She's seen me drunk and sober. She was there to greet me when I returned the victor. She was there to patch me up in defeat. Like no other, she knew where to press, where to pinch, so it would hurt. You beat her? For that? For criticizing you? Oh, Witcher, you haven't a clue, have you? Well, perhaps I shall tell you about it one day. One day, but not today. Expect me to believe you were a loving father to Tamara after that scene in the courtyard? You're free to believe whatever you wish, but she was always the apple of my eye. She had the run of the place, ask anyone. She'd ride the horses, hunt with the men, at times join them on their rounds. And they'd send for her when I flew into a rage, for only she could calm me. Make it sound like she led a charmed life. If that's the case, why'd she run? Hát ez az. I'd hardly need you if I knew. You knew they had run away from the start. Yes, I knew. Why didn't you tell me? Wasted my time. Say I had. Say I'd said I had troubles. Couldn't control my wife, my daughter. What kind of flaccid prick would you take me for? Kérdezzem kell rá. Tell me everything you remember about the day they fled. The truth this time. I'd been soaking myself 3 days straight. Anna came to me, said they were leaving. I begged them to stay. She refused to hear it. I tried to stop her. She wriggled like an eel. We struggled. She fell. Last blasted thing I remember. Woke up in the morn, breeches heavy with my own piss. A large bump on my head. Sadly, they were gone. Know what that's like, Witcher? No. How the fuck could you? I was left with nothing. Nothing! Minek hozzam vissza Only the őket? bottle. What happened next? Next. It only got worse.
I awoke at sunset, not knowing how many days had passed. Thought it was all a ploughing, drunken nightmare. And then I went to the bedchamber, and Anna was not there. Instead, there was blood everywhere. I knew she'd miscarried. My breath short, my throat locked. I neared the bed and saw it. It lay there, a tiny thing, defenseless, on bloodied sheets, dead. And it was my doing. Ja, és valahol ide Maybe temette you're el doing, valahova. maybe not. But that amulet she wore could be important. Or maybe the fact that she lost it. What did you do with the child? What was I to do? Took it out and buried it. Just like that? Damn you! I gave no thought to a funeral. It was a horror. I wanted it to end. That child had been my dream. I told Anna, the little one, our little one, to make things right. Yet she died before she could be born. Understand, Witcher? My child Mennyire was idegesítő, dead. hogy remeg az a sisak ott az oldalán. Folyamat remeg. Szedd össze Get magad. hold of yourself. Nem szimpatizálok Men vele. like you, when they break down, look downright pathetic. You're a heartless bastard. Ez van. Mutations worked then. But here's the good news. Your dead child might help us find the one who's still alive. And your wife. What? És akarok még segíteni neki? Sometimes miscarried Jaj. fetuses, if they don't get a proper burial, turn into botchlings. Into fucking what? Nem fontosak a részletek. Details you don't need to know. There's a bond of blood between this creature and your wife and daughter. I can use that bond to find them. How? One of two ways. Legends claim you can bury a botchling under the family's threshold, perform a ritual, and turn it into a lubberkin. That's a sort of, hob, a guardian spirit that could lead me to your family. And the other way? We kill it and draw some blood. Take that to the Peller and he does the rest. Do not kill my child. It's suffered enough already. Lift the curse that it may finally rest in peace. Én is Whatever úgy we do, we gondoltam, hogy gotta find the eltemetem. botchling first. I'll show you where I buried her, and I'll dig the grave at my threshold. Oké. If it turns out we can't transform the botchling into a lubberkin, they can bury us in it. Handy either way. The sooner we resolve this, the better. Best do it tonight at midnight. Then wait here with me. Near midnight, I'll take you to where I buried her. Get word to the common folk. Ought to stay in their homes tonight and draw a line of salt outside their doors. And try to sober up. Do I take a shovel to dig up the grave? Take it. You'll need it, but not for that. Na. Ja, ilyen gyorsan mehetünk. Ó. Oké. A bit further. Follow me. Ide? Vagy hova? Ja, You ki give kell the menni. child a name? No. Why would we? Mistake. Names are powerful seals. Ja, hogy ide? Here's the spot. Ó. Olajon van. Chose a lovely spot. Damn it, will you relent? I'm ploughing now I've done wrong. Good. The grave's dug up and empty. What's that mean? Botchlings on the prowl. Ja. Fú, itt van. Look,
Hagyok bolyban, már kitaláltak, még csak fú. Take it in your arms, quick. And if it goes garrity, it'll bite us in the arse before we know it. Keep screaming and it will turn rabid. It's calm for now. Bloody hell. What happens when it gets plowing restless? It'll bite through your menjél már jugular. azt a You'll fogját bleed már to meg. death before I can help. Tell me if it starts wriggling. I'll calm it with magic. Pick it up. Take it in your arms. Azt mondtad, ne üljen meg. Én is ezen hírek vagyok, ha lehet rajta segíteni. Hajrá, csináljad. Merciful gods. Back to the fortress. What? With this? As I recall, you were the one wanted to test the old legends, change it into a lubberkin. Oh, fuck. Vigyed. Vigyed. Ügyes vagy, nagyon ügyes vagy. Ügyesen csinálod, jó? Oké, jó lesz. Nem, még gyorsabban nem tudnám menni. De jó. Lehet, hogy kell nekem. Ez. Spectres. Fledgling scent attracted. Aj, nem is ez, akkor ez kell. Hát hallod, nem visszakartatok a kizói kardonban. It's thriving something fierce. Can't hold it. Calm it somehow. Oh. Igen, gondoltam. Quiet now. Erre emlékeztem, hogy nyugtatni kell majd. Nem lesz sima What do út. you want to do with it? Me? Nothing. This is your job. Told you, gotta bury it under the threshold. If the tales are true, by tomorrow it'll be a lubberkin. From then on, it'll watch over your house and help me find your family. Akkor nekem izé kell. Egy kicsit olajból kísértet olaj kell rá. Mert itt most kísértetek jönnek, ha jön még egy, mert valószínűleg jön majd. Gondoltam. More coming. Need to hurry. On with it. I'll not wait till they devour us. Szegény keszeg! Gyere! Hagyd a lovar! Nézz oda! Hát ez beszarok. Na! Stopped. Ezek Chosen addig. a name? No. So think of one. It's important. It's a girl. What would Anna have named her? Na most már remélem, itt már nem lesz. És már odaérünk a küszöbhöz. Aha, jó, odaértünk. What now? Repeat after me. By the powers of earth and sky. By the powers of earth and sky. By the world that was to be your home.
Why the world was to be your home. Forgive me, you who came, but who I did not embrace. Forgive me. You who came, but who I did not embrace. I name thee, say her name, and embrace thee as my daughter. I name thee Daya, and embrace thee as my daughter. Sikerült. Sikerült. Good. Sikerült. Now bury the body. What now? In 1 day's time, Daya should turn into a lubberkin. I'll stay here and wait. You go home. I'll wait with you. Out of the question. But that's my child. And the guilt, the responsibility for all this lies with me. Time for parental impulses? It's long past. Besides, nothing else you can do here. But No buts. Just Witcher's work left to do here. Gotta wait a day and a night for the botchling to turn into a lubberkin. That's it. Go home. Vajon azt And try nekem not kell to drink yourself betekerjem? stupid again. Vajon ezt nekem kell csináljam? Vagy sem? Nézd oda, megakad egy ilyen izé. Várj egy kicsit. Ez tényleg? Várj, mit csináltam? Itt várj valami jót. Várakozz. Ja, így, na. És nekem kellett meditáljak, vagy ő maga cinematikba, de akkor cinematikba csinálja. By blood's power I summon you. With your name I beseech you. Hear my call and arise, Dea. Valami. Aha. Lead me to those bound to you by blood. Aha. Jajjaj. De kurva gyors ez a kis pöttömke. What did I do to deserve your company? No! No hát. Itt lemegyünk, ugye? Kitalálom. Ugye elsüvít mellettem, ez az. Let me live. This downpour's a bastard, it is. Kimegyünk? Ugye? Ó, itt kicsit lefutlak. Itt vannak az őrök, ezek jól bekakálnak majd mindjárt. Figyeld, push. Ne célozz be. Folytól idéz, az kell a testemnek. Jaj, de megvár, jó van. Hova süvítünk? Ide? Nem, de. Nem. Mi van? Ide? Sure wasn't lavender they kept in there. Might be worth looking around, though. Várj akkor. Na hát. Clothing. They change in here. És mondd csak, itt is van. Hát itt be tudok. Nem tudom. Oh!
Nézd oda, elpattan! Oké, akkor és itt föl. Hát, ez itt mi? Ez malacol, mi van? Ah! Horseshoe. Aha! No way a pitch burner could afford a horse. Aha! Horseshoe. No way a pitch burner could afford a horse. Itt. Ez A csak bracelet. One of them must have dropped it. Both were here. I'm going the right way. Így ejti el a karpelecet, hogy így a fordóra. Wants to show me something more. Na hát. És hova viszel? Gyere gyorsabban, száguljál gyorsabban, nem tudsz mi. Aj. Ezek már megint kik? Nekrofál. Necrophages had a field day. Should examine the horse closer look. Jó van már. Most, azt a mindenit. Vizsgáld már meg. Na most... What do we have here? No, mi van Bones ott? have been here a while. Igen. Chewed on the saddle. Necrophages will eat anything these days. Okay. Giant claws. Wasn't a necrophage made these marks. Akkor mi? Horseshoes missing. Is this the animal that lost one in the smokehouse? Hát ez baj. Head torn clear off. Takes incredible strength. Szegény paci. Must have been attacked by a powerful beast. Surprised him. Hope they got away. Trail goes on. Good thing it doesn't end here. Várjál, mert össze kéne szedjem itt a dolgokat. Volt itt valami piros lót? Ja nem, ez a megén volt. És ez? Itt nincs nyom? Nincs. Hol van ez a baba? Elmegy. Jön utána, vagy farkas, de nagyon jön. Én lefutom. Ne kerges már! Akkor gyertek! Na ugye. Merre mész? Ezt gondoltam. És ez az, ahol én jártam, ami zárva volt ajtó. Hát én itt jártam. Emlékeztek? Itt álltam meg a kis keszegemmel. Mondom, benézek.
fisherman's hut. Seems she wants me to take a closer look. Nem raktam még rá. Mindjárt megyek. The room. Go on now. What you seek here, sir? Our hut's out of the way. Woeful. We has nothing. We knows nothing. Just need information. Looking for 2 women, the Bloody Baron's wife and daughter. Not a soul have been here, sir. Sure? Not even passing through? Daughter's medium height, about 20. Her mother's thin, about 40. Seen them? That sir came at night, right, Mummy? Hopp. Quiet, boy. A fecsegős kis gyerekek, ugye? I want to help that woman. She could be in danger. Young and seen no one, my lord. He's a kiddie. Must have dreamt it. I want to hear this dream then. So, kid, who did you see? Who came here? Pappy brought her at night. The lady does the medicines. She was all afeared. Talked about an awful monster. Said she had to go back. Don't know where to. Mummy and Pappy cheered her up. Gave her clothes. Hers were ragged. Where'd the girl go? Your son said enough. No point in playing dumb anymore. Sorry, sir, but you don't look like one of her father's men. Because I'm not. I'm looking for Tamara and her mother. I need to know if they're alive and safe. Tamara is, hi. She's to my brother's place in Oxenford. But Mrs. Anna, that's another tale. Though anywhere's better than the Crow's Perch with the Baron. Why? Cause he beat her, sir. Beat Mrs. Anna, I means. Everyone knew, but not a one lifted a finger for to stop it. What happened to Tamara's mother? Twere like this. I was awaiting in the old smokehouse with horses. Cold as hell and so dark, couldn't see past 2 ells in front of me. Elültünk az asztalhoz, ez hosszú történet lesz, úgy érzem. Still they hadn't come. Began to fear some demon had snatched them. But finally they came forth and we sets off towards the river. Suddenly, out of nowhere, a gale arose. Thought it'd tear my head off. And those damn birds, swarms of them coursing o'er the woods, raising a racket to make your ears bleed. Mrs. Anna screamed, bent over into herself. Tamara knelt down, gripped her arms. 'Twere then I saw it. Fiery marks. Fúriák csinálnak ilyen cuccot. Várj egy kicsit, hoppika. Ott is van, köszönöm, ez a fúriáknak a jele. What marks? These, well, like burned on with hot iron. On the palms, inside. Burned? Like a cattle brand? Aye, though these wasn't black scars scabbed over. They's hot and glowing, as if they burned with raw fire. While back I met a woman in Crookback Bog. Had fiery marks on her skin like the ones you described. Igen. Must be her, Mrs. Anna. Gods. Ő lenne az. A It's where I saw bolond her last. Gods of all the heavens protect us. 'Tis clear now whose whisper 'twere in the night. It is? The crones took her. She must have made a deal with them. A pact. It's why they marked her and took her like she was their own. Na hát. Fine. What happened next? Grew even darker. Seemed someone had put out the stars. Crickets all went silent of a sudden. And then, from the woods, a roar. Broke out in a cold sweat. And before I could catch my breath, a beast jumped out of the woods, big as a barn, with horns and 2 burning coals for eyes. I thought I was done for. Beast attacked Mrs. Anna's horse, ripped its head off, carried her off into the woods. Our horses, mine and Miss Tamara's, got spooked and tore off willy-nilly. 'Twere the only reason we escaped. The miss wanted to go back for her mother, but my wife pleaded, said she'd die out there alone. Miss Tamara agreed not to go. Tényleg, miért Why segített? help them at all? You risked a lot. I'd a debt. Owed Miss Tamara. 3 moons passed, a fever gripped my boy. We thought he was done for. Tamara alerted, brought food and salves. We're poorer than dirt itself. She saved my boy. No 2 ways about it.
Myself, I'd have never dared to help. But my missus told me a time of war and contempt's come, a time of folk gone wrong. We needs to repay good with good. Who stands by idly does evil as if. Married a wise woman. Crying shame we couldn't save Mrs. Anna in the end. Na, köszi szépen. Thanks for your help. The lady, she'll be all right in the end, won't she? Hát azt nem tudom. I'll do what I can to see that she is. Húha, na szóval. Na már megint eszek? Nem baj, együnk. Ja, tényleg ő még itt So lebeg. here our paths diverge. Thank you, Dea. Go in peace. Hús, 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 hús.